Már nagyon vártuk, elég hosszú volt a kimaradás, és nem is nagyon volt időnk autóba ülni. Most a héten volt egy kis gyakorlásra lehetőség, és annyi. Úgyhogy már vártuk, hosszú volt nagyon a szünet a nyár folyamán. Alex itt van, ő navigál természetesen, csak ő Vári László, Árvil tulajdonosa, egyik főszponzorunk, és felajánlottuk neki, hogy üljön be a Prologra, mert nagyon rég, évek óta támogat minket, és szeretnék egy kicsit meghálálni neki ezt, hogy egy kis élmény autóztatással. Azért vigyázni kell a kocsira, mert holnap kell, ugye bajnokságba szeretnénk menni. Vigyázzunk azért, de megpróbálok élményt is adni. Életem első versenye az volt, remegő lábakkal, még annó 5 éve, úgyhogy hát reméljük, hogy jó lesz. VB-s pálya, nagyon jó, teli kanyarokkal, úgyhogy ilyen is kell. Thank you.
A mai nap úgy álltunk neki, hogy nagyon szerettünk volna elsők lenni, megnyerni a versenyt, de hát Norbi gyorsabb volt, úgyhogy de mentünk, amit tudtunk, biztonságosan, nem mertünk túlvállalni, mert azért ma is bebizonyosodott, hogy Bükszent szedi az áldozatait, nagyon sok kocsi eset, inkább úgy voltunk vele, hogy biztosan menjünk, és biztosan célba érünk, de a második helyhez volt elég. Az első gyorsan harmadik időt mentünk, utána meg a stabil második időt tudtuk tartani. Volt, hogy kaptunk, volt az ötödiken, negyedik időt is mentünk, de az többi nagy előnyt szereztünk, hogy bőven megmaradt a második helyre az előnyünk. Érdekes volt nagyon, még ilyen nem nagyon volt, hogy az ötödik gyorsan rosszabb időt mentünk, mint az elsőn, pedig még sokkal jobban érzése is jobb volt, és az óra nem azt mutatta. A legvégén nagyon nagy szerencsénk volt, mert a cél előtt egyébként 20 méterrel kiszakadt a bal hátsó kerekünk, és úgy mentünk át a fotocellámba, a beíróba, és úgy jöttünk ki a versenyről. Nagyon nagy szerencsénk volt, hogy a legutolsó 20 méterében történt ez velünk. Először is a fűsz szagot, tudtam, hogy valami baj van a kerékkel. Ferike mondta, hogy bal hátsó defektünk van, aztán mire ezt a mondatot befejezte, már mondta, hogy kitört a kerekünk. Mondtam neki, hogy már menjünk, nem sokára ott a beíró. Nehezen, de meg tudtunk állni a beíróban, és leadtuk a menetlevelet a célban. Én meg vagyok vele elégedve, soha nem mentem még Bükszent kereszten, izgultam is előtte nagyon. Az első gyorsan nagyon pici hibát elkövettem, az egyik kanyar már a kanyarban mondtam be, aztán utána egy kicsit szétestem, gyorsan összeszedtem magam, aztán úgy gondolom a nap hátra lévő részében már nem követtem el hibát. Összességében élveztem is, egy jó hétvége volt. Nagyon szépen köszönjük a támogatást a szponzoroknak, a segítőknek, a csapatnak, mert nélkülük ez nem öltett volna létre, nem állhatnánk itt. Nagyon örülünk, hogy tudtunk Bükszentre menni, és 5 évvel ezelőtt ez volt a legelső verseny, ahol mentünk, azóta nem is volt itt verseny. Felénél járunk, igaz 3 verseny van még hátra, de elég jól állunk, a bajnokságot vezetjük. Nem tudom, most még nem számoltam, hogy hány ponttal, de eddig 6 ponttal vezettük, úgyhogy van esély, de még azért még csak a felénél járunk, még ne együnk előre a medvebőrére.